Abban kezdődött a bevándorlás Dél-Afrikába, a külföldi bevándorlás. 56-ban, ami történt, ott az persze az újságírók és a rádióban sokat meséltek erről, és ez úgy föltűnt az afrikáneroknak, hogy ez szabadságharc, ami úgy nekik rém lett, ugye a búrháború alatt ők angolok ellen harcoltak, a szegény magyarok, a oroszok ellen. A egyik szomszédunk, az később államfő lett, az volt a belügyminiszter akkorában. És ő kérte meg apámat, hogy hát valakire szükség van, aki tud magyarul beszélni, ért hozzá, és hogy elmenne, és apám mondta, hogy persze, hogy elmegy, de más név alatt. Szakmunkásokra volt szükség. Nem akarták, hogy szakember bejöjjön és veszély legyen. Ugye sok diplomás embernek apám mondta, hogy ács vagy autószerelő vagy építész vagy, építészmérnöknek mondta, hogy építész vagy, akkor majd, amikor ott vagy, akkor elintézzük, kapsz egy jó állást. De nagyon sokan bejöttek, kevésebb képzéssel, mint ami igazán volt. Mert az volt a irigy. Családok fiatal embert nem akartak nagyon beengedni. Nem tudom miért. De ilyen kiválasztott, hogy ne legyen veszélye afrikáner népnek. A legnagyobb volt, hogy katolikusokat nem akartak beengedni. Ugye ez volt a feladat. Ez egy ilyen egész hülyeség. Apám katolikus volt, a nővére valamilyen református templomhoz járt. Akkorában volt, a bányák hoztak nagyon sok bányászokat. A feketék kezdtek dolgozni a bányába, és nem akarták engedni, hogy bányászok legyenek a feketék, mert akkor robbantószer, meg mindenféle máshoz jutnak. A vasút hozott sokat, azok közt, hogy a bányáknál később, ez már január-februárban volt, amikor a kvóta nem telt meg, akkor akárkit elhoztak. Hogy kik azok, akik Európába szeretnének valamelyik országba letelepedni, vagy a tengeren túlon. Hát mi akkor úgy döntöttünk, hogy valahol a tengeren túlon. Európa nem tudtunk, nem volt tapasztalatunk, borzalmas körülmények körül jöttünk el, szerettünk volna ettől a problémától olyan messze menni, amilyen messze csak lehet. Én akkor már körülbelül eljutottam arra a pontra, hogy most már teljesen mindegy, hogy hova visznek minket, csak valahova vigyenek. Nem tudom, hogy tudjátok, van egy olyan érzés, amikor már se hideg, se sáj, csak szellemileg az ember valamit szeretne tenni. És így történt, hogy dél-afrikai konzulátus jelentkezett először, és nagyon érdekes, pontosan a Mihály professzor volt az, akit elküldtek Salzburgba, ő volt a tolmács, ott ismerkedtünk meg, a fiával most együtt voltunk, ott ismerkedtünk meg a Mihály professzorról, Pretóriai Orvosi Egyetemen volt, azt hiszem, anatómia professzor. És hát ő elmondta nekünk ugye a dél-afrikai szokásokat, ami a magával rendkívül furcsa volt, mert hát tudjátok mi, hány fekete bőrűvel találkoztunk Budapesten. Itt-ott az egyetemen, az utcán, stb., de tömegében soha. Én is mindig sorba álltam, de mivel én fiatalkorú voltam, egyszerűen azt mondták, hogy gyám nélkül, vagy szülő nélkül nem lehet egy gyereket tengeren túlra vinni. Persze nekem meg az volt az érzésem, mert mindig összebeszéltünk, hogy innen minél messzebb kell elmenni, mert az orosz utánunk fog jönni. Az orosz minket meg fog keresni, és elpusztít minket. A kommunizmustól messzebb el kell menni. Na most a legtöbb Amerikába, Ausztráliába, és 2500 jött Dél-Afrikába. De nekem nem sikerült, mert mindig, hogyha oda mentem az irodához, tolmácson keresztül, kérdezték, mikor született? 1940. Menj, nem lehet, gyerek vagy. A tolmács egy magyar ember volt, egyik reggel elém jön. Azt mondja, te Feri, azt mondja,
ott áll a busz, onnan hiányzik még 4 utas. De menjél, gyere, én leszek a tolmács, de mondjad, hogy 1938-ban születtél. Mert semmi papírunk nem volt. Remegve odaállok, és a dél-afrikai kisasszony nem is nézett föl rám, hanem kérdezte, hogy születési, megmondtam 38. Írta is azonnal, adott egy papírt, egy buszjegyet, és onnan azonnal december 23-án kaptam meg a repülőjegyet és a buszjegyet Münchenbe. Utána jött a Vöröskereszt, hogy hova akar menni. Én meg leírtam, hogy akarok menni Kanadába. Hát Kanadáról sokat hallottam már ott Magyarországon. Hát jöttek is, egy pár nappal később a kanadaiak, sorban megyünk először Angliába, és onnan majd később tovább fogtuk menni Kanadába. Hát persze én mentem, mindjárt be is raktak minket egy repülőbe, elvittek Angliába, meg is ismerkedtem egy jó kis angol lánnyal, ahol én nagyon hamar megtanultam angolul beszélni. És egyszer a Commander Greg mondta egy páruknak, hogy meghívom önöket, jöjjenek be a városba, és elmegyünk, iszunk valamit. És mondták, jó. És mikor odaérkezett, ő kért egy viszkit, vagy mit tudom én, és nem ki mit kér. És ők mind azt mondták, hogy Coca-Cola. És azt mondta, jó, de biztos, hát nem kívánnak egy sört, vagy valami, nem? Coca-Cola. Mert az volt a propaganda abban az időben, hogy a Coca-Colával ölik a nyugati fiatalságot. Szóval ők azt hitték, hogy ez valami borzalmas, méregerős pálinka féleség. És akkor ittak belőle, akkor látták, hogy ez valami szörp, hát most na és. Szóval ennyi volt a nagy gyilkos Coca-Cola.